Sziasztok! Sziasztok! Ma a Cambio Networks-nek egy izgalmas újdonságáról fogunk beszélni, tartsatok velünk, és lássuk, hogy mi ez. A Cambium hálózati infrastruktúrájának többi komponensét, főleg hogyha kis és közepes vállalati megoldásokról beszélünk, akkor mondhatjuk, hogy már ismeritek, hiszen találkoztatok az AP-kkal, a remek switch megoldásokkal, de nem találkoztunk még eddig routerrel, vagy olyan routing megoldással, ami a hálózat tetején foglal majd helyet. Balázs, akkor most ezzel azt akarod mondani, hogy végre a Cambiumnak van egy tűzfala? Gyakorlatilag igen. Megjött az a megoldás, ami végre a pincétől a padlásig teljes megoldást nyújt a vállalati infrastruktúrában. És azért egészen mélyre elmegyünk, nyilván kellett egy kicsi idő, tehát megszoktuk már más gyártóknál is, hogy a hardverek egy picit előbb kint vannak a piacon, mint ahogy a szoftverek elkészülnek, illetve azok teljesen ütőképessé válnak. De már most azt látjuk, hogy teljesít minden olyan elvárást, amit ma támaszthatunk egy átlag, de nem egyszerű tűzfallal szembe, hiszen ha kicsit mélyebbre ásunk, akkor azt látjuk, hogy ez egy ilyen SD van, és inkább ilyen firewall NG megoldás szeretne lenni, és mindezt egész ügyesen teszi. Szerintem picit ássuk is bele magunkat, hogy mégis milyen lehetőségeket és szolgáltatásokat nyújt nekünk maga az eszköz. Először nézzünk be a doboz alá, simogassuk meg a hardvert, hogy egyáltalán mit találunk rajta, benne, körülötte. Átadom a szót. Oké, hát nyilván az elengedhetetlen használati útmutatót is megkapjuk, és itt van maga az eszköz. Ami egy ilyen kis... Milyen vicces, hogy amint kinyitom, rögtön magyarul. Rögtön magyarul, az első pár utasítás. Hát itt van a kicsike, és nem is egy nagy eszköz, de hát nem is azért ilyen Instagramos beállás, hogy rögtön a fenekével a kamera felé, de várjál, inkább nézzük így. Szerintem ezt el is pakolom, mert a lényeg úgyis itt van, tehát kapunk még hozzá nyilván egy tápegységet is, és akkor körülbelül ki is lőttük azt, hogy mi van a dobozban. Érdekesség, a tápegységhez nincsen a konnektor és a tápegység közé való kábeldarab. Ebből is talán az látszik, hogy a gyártó körülbelül ugyanezt a dobozt és ugyanezt a csomagolást fogja majd az összes piacon értékesíteni, és akkor dughatunk bele 110 voltos csatlakozó villásat, vagy UK adaptert, vagy stb. A tápoldali csatlakozó az már megszokott ilyen, nem is tudom, Molex, vagy DIN, vagy nem is tudom milyen csatlakozónak hívjuk. Biztos, hogy a fiókjaitokban megvannak a hozzávaló kábelek. Na, mi van itt? Nem túl nagy izgalom. Ugye általában egy átlag routernél megszoktuk, hogy az előlapon azért többféle ledet kapunk, portállapotokról, esetleg a rendszer üzemelésével kapcsolatos paraméterekről, státuszokról, bármi. Itt mindössze 2 leddel találkozunk, egy systemmel, vagy egy clouddal. És ez rögtön el is árulja a rendszer működésének a kulcsát, hogy ugye ez a router valójában majd a CM Maestro-ból, és abból is az X verzióból fog majd építkezni. Amiről én először meg voltam győződve, hogy az X itt is 10-est jelent, mint ahogy az amerikai nevezéktanban már oly megszokott. De nem, hiszen ez a 4.1-es verziónál jár, hogyha jól emlékszem, igen, 4.1-es CM Maestro van most az X-Trial-ben. Mivel, hogy ezt az eszközt egyelőre csak ott tudjátok használni, hogyha NSN 3000 van a platformotokban, a hálózatokban, akkor egyelőre a Development vagy Demo Cloud-ban kell regisztrálnotok. Igen, hát végig is mondhatjuk azt, hogy az NSN 3000 az egy kakuktojás a Cambiumnak a portfólián belül, ha úgy veszük, hogy ugye a gyártó felkínálja a lehetőséget, hogy bármilyen eszközét tudjuk használni a CM Maestro Essential ingyenes verzióval, de meg is vásárolhatjuk hozzá az X-et, hogyha szeretnénk, nyilván akkor a bővített funkcionalitással. Az NS esetében viszont kizárólag az X-el egyetemben tudjuk ezt használni. Váltsunk Instagramos módra. Fenékkel előre. Csatlakozók és portkiosztás. Eleve látszik, hogy be akarta a gyártó foltozni azt az örök visszatérő igényt, hogy kell a dual van lehetőség. Tehát azért ma egy kis, de egy közepes vállalat biztos, hogy elvárja azt a funkcionalitást, hogy tartalék internetre előfizet, tudjon az eszköz azzal bánni, átkapcsolódni, akár load sharinget alkalmazni, és az a vicces, hogy ebben az eszközben ez már eleve megoldott. Tehát én most, amikor először találkoztam ezzel éles üzemben, akkor
már képesek voltunk a van load balancingot használni. Mindezt úgy tehetjük, hogy van két rezes lehetőségünk, és itt van ez a van lehetőség mindkét oldalon SFP-vel támogatva is, tehát akár optikai csatlakozást is átvehettek. Szokásos módon tud a router az internet szolgáltatóval kapcsolatba kerülni, tehát vagy fix IP cím konfigurációval, vagy DHCP klienssel, ami mellesleg az alapértelmezett, és PPPoL-vel is, és ezen felül még ráadásul ezek az Ethernet interfészek VLAN taggelve is tudnak internet szolgáltatást átvenni a felhasználó vagy a szolgáltatótól, ami azért valljuk be ritka, de nem mondom, hogy nem találkoztunk még ilyen megoldással. És milyen portokat találhatunk még rajta, Balázs? Szokásos LAN-portok, ráadásul sárgával színezve, konzolport, 2 USB, reset gomb, hogyha esetleg elveszítjük a kapcsolatot vele, és újra kell kezdeni a játékot, és megfeledkeztem itt a betáplálásra való DC jack ajzatról, egyszerű 12 voltos táp. Ha már a tápellátásról beszélünk, maximum ilyen 23 watt körüli fogyasztást produkál az eszköz, ami nem mondható soknak, de ezzel kapcsolatban rögtön eszembe jut egy dolog, hogy PoE, lehet-e PoE-val táplálni az NS-ét? Nem sajnos. De hát, hogy is fogalmaztunk nagyon ügyesen, hogy meglepődnénk, hogyha a Cambium ebben a sorozatban, ebben a családban nem jelentetne meg hamarosan majd további és további hardvereket. Biztos vagyok benne, hogy ott majd még fejlettebb képességekkel is még profi hardware-rel fogunk találkozni. De nézzük, hogy mi van még itt. Ugyanis, amikor a hardware-t először kibontottam, a megszokott Kensington lock az nem feltétlenül haszontalan, főleg olyan kicsi irodákban, ahol esetleg tartani kell attól, hogy a besúranó vásárlóknak megtetszik a Cambium routerünk. És van itt egy rejtélyes ajtó, amit nyilván nem bírtunk ki, hogy ne szedjünk szét, és ne csavarozzunk, ne lessünk be mögé, ugyanis nekem nagyon úgy tűnt, és úgy rém lett, vagy hogy is mondjam, a formfaktorából arra gyanakodtam, hogy ez egy SIM-kártya ajzat lesz, és hogy majd elképzelhető, hogy ebből a routerből érkezik majd olyan változat, ami majd valamiféle mobil tartalékolási lehetőséget is fog hozni. Nincs mögötte semmi. Tehát egyelőre azt látjuk, hogy se ajzat, se foglalat, se... Valami elképzelés biztosan van már, hogy... Biztosan, ráadásul egy csavarral is rögzítették, tehát én mindenképpen SIM-kártyára gondolnék. Igen. Másik oldalon semmi, elől a megszokott kék LED, masszív szivacs szerkezet. És vagy... lényegben az egész teteje ki van könnyítve, szóval. Kukucs. Úgyis szét fogjuk szedni. Tehát maga a hardware, az mondhatjuk, hogy hozza azt, amit már el lehet várni egy ilyen kis és középvállalati routertől. Örülnénk, hogyha lenne majd regbeszerelhető változata, biztos, hogy lesz. A specifikációkat böngészve azért kapunk valamilyen becslést arról, hogy milyen áteresztő képességgel rendelkezik. Igen, ezzel kapcsolatban azt kell mondjam, hogy a Cambium azok közé, a cégek közé tartozik, aki a teljesítménnyel kapcsolatos mérésekre, becslésekre, vagy a dokumentáltságra eléggé ad, hiszen nekem, mint felhasználónak az egy nagyon fontos paraméter, hogy mennyit tud ez a doboz, berakhatom az elé a hálózatom elé, ahol mondjuk van 50 kliensem. Jellemzően ilyen kérdéseket kapunk mi is a supporton, és nem olyan nagy dolog, fellapozzuk a tech specs-t, és kapásból azzal kezd a specifikáció, hogy olyan szájtok esetén érdemes az NSA 3000-et alkalmazni, ahol legfeljebb 300 eszköz kiszolgálását, terminálását, szűrését kell elvégezni, és hát körülbelül hozza azokat a képességeket szoftveresen, hardveresen, amelyekkel itt a hátsó traktusban találkozunk, tehát nagyjából wire speed sebességre képes, Layer 3-as forwardingnál is, akkor is, hogyha a tűzfalazás, natolás, IP-s, IBS képességek ki vagy be vannak kapcsolva, tehát azt egy eléggé becsületes teljesítménynek mondhatjuk. Azt hiszem, hogy ma már ez a minimum, amit illene hozni egy gyártónak. Említetted például Balázs az IPS IDS-t, úgyhogy szerintem nyilván sokan kíváncsiak arra, hogy milyen funkcionalitással rendelkezik maga az eszköz. Hát szerintem azokat az alap dolgokat, amiket mindenki elvárna egy tűzfaltól, tehát mint például DNS, DHCP, VLAN-ok kezelése, ezeket mind tudja az eszköz. Mert hogy ezek azok, amik ma egy routert vagy egy tűzfalat azzá tesznek, ami. Igen. Viszont azért itt egy kicsit messzebbre elrúgták a pöttyös labdát, tehát még ide sorolhatnánk talán az alapvető elvárt képességekhez
VPN képességeket. Mondhatjuk, hogy oda át még keményen dolgoznak ennek az eszköznek a fejlesztésén, tehát biztos vagyok benne, hogy a ma elterjedt, népszerű szolgáltatások, megoldások mind meg fognak érkezni az NS3000-be. Jelenleg is elérhető már az L2TP IP alapú kliens VPN, ráadásul ott ilyen rádiusz képességek bevonásával is történhet a felhasználónak az autentikációja. És ez mellett, ami ma, hogyha föllapozunk egy ilyen hálózatok ajánlási kézikönyvét, hogy hogyan célszerű ma egy vállalati eszközt üzemeltetni és milyen képességekkel, akkor hamar felmerül az IPS-IBS képesség, ugye, amik kézen fogva járnak, hiszen valójában ugyanazt a szolgáltatást jelentik, egy olyan behatolást detektáló és aztán ennek folyamányaként megelőző mechanizmusról van szó, ami valamiféle mintákkal vizsgálgatja, hogy az áthaladó forgalom az éppenséggel rossz indulatú-e, vagy jó indulatú, vagy melyen alkalmazások kapcsán jönnek létre. Erre is képes az NSE3000, ráadásul képzeld, én kicsit mélyebbre belástam magam, és azt láttam, hogy a Snort-nak a listáit, illetve hát az előfizetését is lehet benne használni, ami azért egy nagyon klassz dolog. Tehát nem csak az ilyen ingyenes, vagy elhisszük, hogy a gyártó majd frissítgeti ezeket az adatbázisokat, hanem megvehetjük hozzá a Snort-nak a szolgáltatását, ami nem drága, és megfelelően hatékony. Ez amúgy nem feltétlenül megszokott minden gyártó, nem? Nem, ezt mondhatjuk, hogy csak a kemény vonalas, drágább tűzfalak esetében érhető el, vagy szokás, hogy ezeket az úgy nevezett firewall, next generation szolgáltatásokat integrálják az eszközeikbe. És persze mellette még a idézőjelben más gyártóktól már megszokott, vagy más gyártóknál is bejáratott funkcionalitásokat is megtaláljuk, mint például a Deep Packet Inspection, illetve azok a DNS szolgáltatások, amelyekkel például bizonyos rosszindulatú weboldalakat, ilyen úgynevezett DNS blacklistre felkerült szolgáltatásokat lehet ellehetetleníteni, és akár reklámblokkolásra is alkalmazható. Tehát aki mondjuk eddig P-holt használt, ebben az eszközben is meg fogja találni a eljárásainak megfelelő szolgáltatást. És hát ennek a szolgáltatásoknak a listája szerintem bővülni fog még, mert hát azért a 4.0-ás főverzió, tehát a CMIS-nak a 4.0-ás főverziója előtt jelent meg maga ez a termék, és akkor még a jelenleg aktív funkcionalitásnak szerintem még a fele sem volt meg, és azóta folyamatosan szabadulnak föl ezek a képességek. Úgy ismerjük a Cambiumot, és az a tapasztalatunk velük, hogy előbb kijön a hardware, de biztos vagyok benne, hogy a szoftver az akkor lesz majd publikusan bárki számára elérhető, tehát nem béta is valami külön regisztráció kapcsán, amikor az majd jó is lesz, és működik benne minden olyan elvárható funkcionalitás, amit szeretnénk. Jelenleg ugye béta csatorna, tehát ennek tudatában kísérletezzetek, üzemeltessetek vele hálózatot, de én a tesztjeim során elégedett voltam, már most. Nekem elég szimpatikus ez az eszköz, így elsőre. Várjuk, hogy a termékcsaládnak a többi eleme is megérkezzen. Biztos vagyok benne, hogy jönnek, látva, hogy hova pozícionálja a gyártó a termékét, ez biztos, hogy egy olyan paletta lesz legalább, mint amit a switcheknél vagy az AP-knál is már bejárt, és érdemes majd figyelgetni a changelogokat, és érdemes figyelni, hogy mikor kerül ki béta állapotból az élesek közé, hiszen ígéretes, használjátok, és ne felejtsétek, most már a Cambiumnak is van routing megoldása. Sziasztok! Sziasztok!